Egy kirakós bűvész mutatványt szeretnék bemutatni, és természetesen utána pedig a titkát is fölfedni. Ez a mutatványhoz szükségünk van néhány darab kártyalapra. A lényeg, amit tudni kell róla, hogy a csomag felső lapját letesszük az asztalra, következőt a csomag aljára, asztalra, alulra, asztalra, alulra, asztalra, és mindezt addig folytatjuk, amíg a lapok el nem fogynak, vagyis egyesével leszámoljuk őket az asztalra. A lényeg annyi, hogy az asztalon lévő kártyalapoknak a színei fölváltva jöjjenek ki, tehát piros-fekete, piros-fekete, piros-fekete és piros-fekete lapokról legyen szó. Tehát gyakorlatilag 8 kártyalappal dolgozunk, vagyis 4 fekete és 4 piros lap kell ehhez a bűvész mutatványhoz. Természetesen lehet gyakorolni, és az benne a szép, hogyha valaki saját maga felismeri, vagyis rájön az összeállítás mikéntjére. De, hogyha valaki nem szeretne sokat gyakorolni ezzel, akkor elárulom, és most pedig figyelem, tehát azt mondtam, hogy van 4 piros, és van 4 fekete kártyalap, amivel dolgozunk. Összeállítás a következő. 2 fekete után veszünk egy piros lapot, másik 2 feketét a piros után, majd pedig leghátulra a maradék 3 piros kártyát helyezzük el. Tehát, ha ezt így legyezőben megmutatnám, akkor így néznének ki a kártyalapok. Még egyszer hangsúlyozom, 2 fekete, 1 piros, 2 fekete, és a maradék 3 piros. Csomagot összezárjuk, és ezzel el is készültünk. Innen indul ez a bűvész mutatvány. Tehát egy lapot az asztalra rakunk, egyet alulra, asztalra, alulra, asztalra, alulra, egészen addig, amíg el nem fogynak a kezünkben lévő kártyalapok, és ez mindenkinek sikerülni fog, amelyhez mindenkinek nagyon jó szórakozást kívánok.